Kedves párbajozók, kedves nézők! Ebben a videóban egy rövid betekintést fogok nyújtani arról, hogy hogyan áll a készülő Petőfi filmünk, illetve reflektálni fogok néhány a hazai jugis életet érő jelenségre is. A videó végén pedig, ha velünk maradtok, mutatok egy exkluzív előzetest a készülő Petőfi filmnek néhány sorából. Úgyhogy vágjunk is bele! A Petőfivel kapcsolatban. Megkezdtük a filmnek a leforgatását, amiről korábban már egy info videóban beszéltem. Ez gyakorlatban most annyit jelent, hogy elkészült egy pilot rész a filmből, ami annyit tesz, hogy néhány szakemberrel, akik segítettek, illetve néhány arccal, akik már ismertek az RLDS-ből, egy jelenetet, illetve egy-két jelenetet már leforgattunk, amiben nagy segítségünkre volt. Például a Békés Csabai Jókai Színház, akik jelmezekkel segítettek minket, illetve Gyulán a helyszínt egy múzeum, egy ilyen emlékház, egy múzeumszerű emlékház biztosította, a Gyulai Lalicsház. Szóval a film már elkezdődött a leforgatása, viszont jelenleg a pénzügyi alapot teremtem meg ahhoz, hogy a teljes filmet le tudjam forgatni, mivel a filmezés az egy kifejezetten drága műfaj, még így is, hogy egyébként a stábnak minden tagja ingyen vállalta el a szereplést, és a helyszíneket és a ruhákat is ingyen kaptuk meg. Ugye nyilván a plusz felmerülő költségek alatt azt kell érteni, hogy nyilván a stábnak a utazási költségeit, a benzinköltséget, az étkezést azt állni kell, mert ugye hiába segítenek neked ingyen a szabadidődből, azért az pofátlanság elvárni, hogy mondjuk még az utazást is ők maguk finanszírozzák. Szóval még egy ilyen amatőrnek nevezhető, vagy még egy ilyen független produkciónak is megvannak az elég komoly anyagi vonzatai. A film többi részét, ami egyébként majd még több embert fog megmozgatni, ahhoz most elvállaltam még egy plusz munkát a jelenlegi televíziós munkám mellett, hogy a anyagi feltételét megteremtessem annak, hogy a film elkészülhessen. A jugis témákat tekintve a Petőfin kívül részt veszünk néhány más jugis projektben is. Ezekről egyenlőre most többet nem mondhatok, bár amikor ezt a videót készítem, ezen a napon este fog megjelenni Tamásék sorozatának a befejező része, úgyhogy remélhetőleg ebben is örültetek a kis cameónknak, de lesz még ezen kívül más is, amiről most többet nem mondhatok. Bár versenyekre nem jártam az utóbbi időben, főleg anyagi okokból, meg mert fel kéne húzni a paklim szintjét olyanra, hogy azzal megmerjek jelenni egy ilyen lokál versenyen. Viszont nagyon örülök, hogy sok kezdeményezést látok a YouTube-on, tehát hogy egyre több intelligens, szofisztikált, kultúrált ember kezd el a youtuberkedéssel foglalkozni. Itt egyébként többen láthatjátok is a véleményeimet, szoktam kommentálgatni, ugyanúgy Yu-Gi-Oh! Real Life-ok terén is. Ugye ebben a műfajban mindig nagyon örülök, amikor látok egy új kezdeményezést, oda is, ahol érdemesnek találom, oda próbálok írni valami építő jellegű véleményt, megosztani a tapasztalataimat, vagy tanácsot adni. Úgyhogy ennek is nagyon örülök, hogy látom, hogy itt is van még, aki belevágja ebbe a nem egyszerű műfajba a fejszéjét. Azt tudom mondani egyébként ezeknek, hogy ne adják fel akkor se, hogyha nagyon sok bántó vagy rossz indulatú komment érkezik. Ezeket meg kell tanulni kezelni, és egyébként megtöltekezni a építő jellegű és azokból a kritikákból, amik ahhoz segítenek hozzá, hogy ti magatok is fejlődjetek. Egyébként én azt gondolom, hogy túlságosan nagy jövője már nincsen ennek a úgynevezett Yu-Gi-Oh! Real Life műfajnak. Szerintem az aranykorát ez a zsáner, vagy nem is tudom minek nevezzem, ez már kiélte. Tehát, hogy ugyanúgy lehet látni a nézettségi mutatókból, a kommentekből, a kommentek minőségéből, hogy én szerintem most vagy egy válságkorszakát éli, vagy igazából egyszerűen közönsége már eltűnedezett és már más iránt érdeklődik, már nem köti le ez a dolog. És egyre inkább azt tapasztalom, vagy ez az én meglátásom, hogy ilyen makroközösségekre kezd bomlani az a megmaradt nézőtábora ennek a műfajnak, és kifejezetten itt van azt látom, hogy ezek a kis makroközösségek inkább egymással harcolnak is, egymást támadják azért a kevés koncert, ami még maradt, ahelyett, hogy segítenék vagy bátorítanák egymást. Szóval szerintem nincs olyan túl nagy jövője itthon
vagy úgy egyáltalán a nagyvilágban ennek a Yu-Gi-Oh! Real Life műfajnak, de ettől függetlenül nagyon bízom benne, hogy újra egy olyan nagy közösségé válik, egy olyan nagy fanbase-nek szólhat majd ez a műfaj, amiben érdemes lesz alkotni. Egyébként erről az egészről a véleményemet bárkivel szívesen megvitatom, aki esetleg úgy érzi, hogy nincs igazam. Nekem ez az álláspontom erről a témáról, és szerintem lehet is róla beszélni, hogyha szükséges. Na de, ha már a közösségeknél tartunk, akkor itt szeretném bejelenteni, hogy a Petőfi számára létrehoztam egy külön Facebook oldalt, ahol fényképeket lehet megnézni a karakterekről, egy velünk készült interjút is oda belinkeltem, úgyhogy oda majd még remélhetőleg minél több tartalommal a készülő filmről még fel tudom azt az oldalt tölteni, viszont egyelőre szeretném, ha minél több olyan emberhez eljuthatná ez az oldal, akik érdeklődnek a magyar történelmi filmek iránt, vagy különösen Petőfi Sándor iránt, mert végül is a filmnek a célja, hogy minél több ember megismerhesse ennek a nagy nemzeti hősünknek a útjának az elejét, hogy ő hogyan vált azzá, akit a nemzeti ünnepeinkből jól ismerhetünk. Ezen kívül majd a filmnek az előzetesét, vagy a filmről videókat szerintem megint egy külön csatornára fogok feltölteni. Ugye a Yu-Gi-Oh! RLDS előtt én a csapatnak a korábbi filmjeit is egy másik csatornára töltöttem fel, és szerintem ezt a mostani előzetes pedig majd a Szilasi Larion, tehát a saját nevem alatt futó csatornára fogom feltölteni. De igazából a lényeg, hogy az egésznek a gyűjtőhelye az ez a Facebookos oldal, úgyhogy azt kérném, hogy kövessétek, ha érdekel titeket ez a téma. Ha nem, akkor sincsen semmi baj, és nyilván itt kicsit hátrányban vannak a külföldi nézők, de úgy tervezem, hogy a film előzeteséhez, meg majd magához a filmhez is készíteni fogunk angol nyelvű feliratot. Hát ennyit szerettem volna egyelőre párbajozók. Remélem, hogy mielőbb találkozunk a komment szekcióban, meg tudjuk beszélni a véleményünket, akár más videókban, akár más felületeken. Úgyhogy vigyázzatok magatokra, legyen kellemes nyaratok, és ahogy ígértem, itt van az előzetes a Petőfiből. Önből tehát pápán lett, Petrovicsból Petőfi Sándor. Bármi történt is ott veled, úgy látszik, a máig kísért. Krajcárokat nem érő, üres szavakká silányú barátság ez. Csüggednie akkor sem szabad, ha fényes napok után éjszaka száll is lerány. Hogy sorsomat megértsék, kicsit távolabbról kell.